Ez tényleg az enyém, bazd meg. Hát most ez mit kell ezzel izélni? Hát ez az én biciklim. Ameddig tart a bor, addig megyek. Ha nem tart, akkor megállok. Vittes vezetésé felírnak. Az anyját. Azt írja fel. Figyelj. Szia! Jó szívóka kell hozzáérni. Szopjál egyet, komolyan mondom. Nem, köszi. Egy cigit akkor szíjál el. Azt elszívom, azt köszönöm. Mert úgyis azt akartad kérni. Teli talán. Simán. De adsz nekem egy tüzet, azt Adok. elfogadnám. Tessék, odadom, mert nehezen működik. Már hogy érte? Már honnan? Egy bügyút. Figyelj, Na. ezt így megfogod? Értek. Ez a lényeg, érted? Ez a lényeg. Nem az, ez a lényeg. Ezt így bekapod. Szöveget veszi? Hú, geci, ez És már Béla már nem józan. Ez debrői. Mi? Abban pillanatban debrői. Az nem rossz a debrői. Mondom, milyen ez? Felrakod az izére. Milyen fajta Béla ez? Ez valami nagyon menő bor. Érted? Főleg mikor tekered a biciklit. Esküszöm neked, egy lovat töltem be, érte? Be is tört a feje. Tényleg. De ez finom ez a bor. Finom? De ezt meg tudod csinálni menet közben, és igaz Béla? Persze, hát simán rácuppanok. Tehát nyalogatom a biciklimet, érted? Megyek, minden. Azt mondják, hogy miért van az hülye gyerek, mint nyalogos a bicikliét. Persze. Csak nem tudják, hogy itt van egy csecs. Mi van, ezt is vetted? Menj már a gecibe. O a tu paio, ta pirogato momotro, tira po, o a tu paio, ta pirogato momotro, tira po lipa, o a tu paio, ta pirogato momotro, o a tu paio, ta pirogato momotro. Jó van. Neki a